Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Ez itt a Lelki Fröccs című webinárium. A Tandem Nonprofit szervezet szervezésében bizonyára sokan vagytok, akik már ismertek minket, vagy voltatok képzésünkön, vagy barátaink vagytok, vagy régen találkoztunk, és sokan vagytok, akik nem, meg olyanok is, akik utólag fogják meghallgatni a felvételt, úgyhogy igyekszünk mindenkire figyelni, és nagyon-nagyon várjuk azokat a kérdéseket, amik menet közben fognak érkezni. Úgy terveztük meg az alkalmat, hogy alapvetően Anett és én fogunk beszélgetni, majd egy picit később elmondom, hogy milyen forgatókönyv mentén, de hogyha valaki kérdezne, vagy hozzászólna, akkor azt akár a chatablakban, akár teljesen élő hozzászólással is megteheti itt a Zoomon, és nagyon igyekszünk azon, hogy akik Facebookon követnek minket, azok is be tudják tenni a hozzászólásaikat, mert hogy figyeljük ott is, hogy ki az, aki ír nekünk. Nagyon röviden a tandemről. Mi egy felvidéki, szlovákiai, komáromi székhelyű szervezet vagyunk, lassan 15 évesek leszünk, és olyan területeken működik a szervezet, mint pályaorientáció, pedagógus képzés, mindenféle tematikus tréningek, vezetői coaching, szervezetfejlesztés, közösségfejlesztés, és hogy amióta megalapítottuk a szervezetet, meg talán még annál korábban is, igazából minden témánkat önismereti oldalról indítunk. Nekem még a régi munkahelyemen a kollégáim szokták mondani, hogy vannak a csajok, akik mindent önismereti tréningét tesznek, bármilyen tematikus tréning legyen, és az már én voltam ennek az egyik úttörője. Szóval, hogy tulajdonképpen minden tanulást, meg valós változást nagyon igyekszünk onnan indítani, hogy így belül, identitás szinten hogyan kapcsolódunk az adott témához, tehát hogy igazából megkerülhetetlennek tartjuk ezt a témát. És mégis ez a tapasztalat, hogy amikor hirdetünk egy tematikus tréninget, vagy valami olyan tanulási lehetőséget, ami egy konkrét témára vonatkozik, akkor az sokkal könnyebben megragadható a célcsoportunknak. Tehát például most fut egy online bullyinggal kapcsolatos képzés, és hogy ennek a témája nagyon vonzó és nagyon aktuális, úgyhogy sokkal könnyebb jelentkezőket találni rá, és az ilyen tiszta önismereti tematika, meg tartalom, egy picit lehet, hogy félelmetes, vagy nehezen megragadható, vagy túl személyesnek tűnik, és akkor azt gondoltuk, hogy ezt is bevesszük a küldetésünkbe, hogy az önismereti tanulásról egyfajta ismeretterjesztésbe fogjunk, és ez a beszélgetés is egy ilyen küldetéssel indult, hogy tulajdonképpen a téma nagyon nehezen körvonalazható, tehát nem tervezünk ilyen struktúrált felépítést, hogy elmondjuk az önismeret, nem tudom, 3 alappillérét, vagy az 5 lépését, hanem úgy képzeljétek el ezt a mai alkalmat, mint hogy egy ilyen végtelen beszélgetésbe való egyórányi bekapcsolódást. És hogy a másodlagos célunk amellett, hogy az önismeretről beszélgessünk, meg beszélgetésre invitáljunk benneteket is, az az, hogy egy kicsit megmutassuk kézzelfoghatóbb módon is, mint ahogy eddig, azt a csoportot, amit április végén fogunk Anettel indítani. Egy nagyon izgalmas, dramatikus, természethez kapcsolódó önismereti csoportra hívunk majd benneteket is a vége felé. De először akkor még egy kis bemutatkozás. Átadod a szót nekem, Krisztre? Igen, igen, átadom a szót. Oké. Hát, sziasztok! Engem Iván Zlatarics Anettnek hívnak, és gondolkodtam, hogy mégis hogyan tudnék bemutatkozni, mert hogy ilyen formán és ilyen képzésben még nem voltam képző, és hogy mi lehet érdekes ennek kapcsán rólam, hogy tudok én ide kötődni, hogy tudok én az önismeret témájához kötődni, ezen gondolkodtam. Amit esetleg érdemes lehet rólam tudni. A végzettségem szerint elég sok minden vagyok, de úgy érzem, hogy a szakterületek, amiket tanultam, amik iránt érdeklődök, azok valahogy mégis egy irányba mutatnak. Andragógiát, azaz felnőtt képzést tanultam, kulturális mediációt, és ezek után pedig még rajzelemzést és erdőfürdővezetést. Ezek mind ilyen nagyon megfoghatatlan szakmák, általában amikor róluk beszélek, akkor nem tudják, hogy mégis hogy kell elképzelni ezeket. Én úgy látom, hogy mind
az emberek szeretetéhez kötődik, segítéséhez főként, a nem szokványos látásmódhoz, és, és a kultúrához, vagy valamiféle értékek közvetítéséhez. És ez mind számomra nagyon fontos. Amit még elmondhatok magamról, hogy hétköznapjaimban könyvtárban dolgozom, rendezvényeket szervezek, igyekszem gazdagítani a legkisebbektől a legnagyobbakig az emberek életét a kultúra területén is, és emellett pedig erdőfürdő vezetéssel foglalkozok főleg. És néhány éve csatlakoztam a Tandemhez képzőként, ahol találkoztam Krisztával, és fél éve, annyi talán még nincs is, fogalmazódott meg az önismereti képzésnek a gondolata. Úgyhogy azt hiszem, én ennyit szerettem volna, és átadnám Krisztának is a szót, hogy bemutatkozzon. Köszönöm szépen. Én Molnár Kriszta vagyok, a Tandem egyik alapítója, és végzettségemet tekintve szociológus, illetve, hogy kezdetektől fogva, amióta igazából az eszemet tudom, ilyen önismereti szinten, tehát hogy középiskolás korom óta nagyon aktív közösségi meg társadalmi életet éltem, és hogy tulajdonképpen ezt a civil hozzáállást, amit most is viszek, meg hivatásomnak tekintek, azt középiskolásan kezdtem el. Egy olyan tapasztalás volt számomra a diákönkormányzatokban való munka, illetve a diákönkormányzati képzés, amin részt vettem, hogy az a fajta nem formális tanulás, és az a fajta csoportlégkör, amiben ott elkezdtünk tanulni és fejlődni, és egymáshoz kapcsolódni, az sokkal erőteljesebb tanulást adott, vagy nagyobb lendületet adott az élethez, mint minden más, amit az iskolában tanultam. És tulajdonképpen ebből az élményből fakadóan kezdtem el keresgélni annak a lehetőségét, hogy hogyan foglalkozzak én is csoportokkal, hogyan tegyem ezt a fajta önismereti alapú tanulást, amit itt is képviselünk, a rendszer részévé. És ehhez találtam társakat, amikor a tandemet megalapítottuk, és ezzel párhuzamosan nagyon sok önkéntes munkában, nagyon sok csoporttal foglalkoztam, és aztán később érkezett meg az, hogy, hogy a pszichodráma, mint megközelítés, elnézést, lesz az én utam. A saját önismereti tanulásom kapcsán kezdtem el pszichodráma csoportba járni, és aztán annyira megtetszett és otthonosnak tűnt ez a módszer, illetve ez a világlátás, hogy elvégeztem az asszisztensi képzést, és most így készülök lassacskán a felsőfok elvégzésére is. És a következő nagy fordulat meg a saját önismereti utazásaimban az az volt, amikor anya lettem, amikor megszületett az első fiam, mert addigra már rengeteg-rengeteg munka volt a hátam mögött, és azt láttam, hogy egy csomó önismereti témámat sikerült átdolgozni nagyon jó helyeken, és mégis újabb és újabb rétegekkel találkozom, és olyan kérdésekkel kerülök szembe, amit azt gondoltam, hogy már túl vagyok rajta. Ö, És akkor ennek kapcsán, ahogyan az anyaságba kezdtem el beletanulni így önismeretileg, és ahogy megtaláltam hozzá a segítőimet, világosodott meg az, hogy az a tudás, amiben én ott kitaposom az utamat, az mások számára is sokat jelenthet, és akkor elkezdtem anyáknak szóló, kisgyerekes anyáknak szóló csoportokat indítani, illetve coaching formában foglalkozni elsősorban kisgyerekes anyákkal, és ez a munka máig is tart. És hogy azt szerettem volna még itt a bevezetőben elmondani, hogy alapvetően a tandemben tényleg tematikus tréningekkel, illetve ilyen komplex projektekkel foglalkozunk, de hogy az elejétől fogva a mi közös munkánknak nagyon fontos volt az, hogy teret adjunk az ilyen szívből jövő kezdeményezéseknek, amik egyikünknek vagy a másikunknak nagyon fontos. És hogy nekem most az elmúlt években nagyon sok lehetőségem volt különféle módszerekben, meg különféle támogató körökben tanulni magamról. És ezek elsősorban női körök voltak, ezt meg szerettem volna ide behozni, hogy ez a női téma nekem nagyon erős küldetés szinten is, meg hogy a saját témáimban is ezek a fókuszok jönnek. És ennek kapcsán így megérett egy olyan pont, hogy akkor most ezt így szeretném továbbadni, és szeretnék megtalálni egy olyan társat, meg egy olyan kört, ahol ezzel tovább foglalkozhatunk.
Úgyhogy így jött teljesen egy ilyen személyes kezdeményezés mentén az, hogy indítsunk egy önismereti csoportot, de erről majd később fogunk még újra beszélni. Bocsánat, érkezett egy kérés itt, egy messenger kérés. Anett, egy pillanatra tudnál folytatni, hogy milyen formában fog zajlani a mi kis beszélgetésünk, addig én válaszolok arra a kérésre, aki nem Igen, tud persze. belépni. Amíg a technikai problémákat Kriszta megoldja, addig is egy picit beszélnék arról, hogy hogyan fog folyni ez a mostani beszélgetés. Az az ötlete támad Krisztának, hogy lehetne ez egy szabad, szintén nem teljesen formális módja annak, hogy hogy fogunk beszélgetni. Készítettünk előre megírt kérdéseket, amik néhol tabu döntögetők, vagy valamilyen szempontból érdekesek lehetnek a hallgatóság számára. Ezt fölvágtuk apró darabokra, és beraktuk egy kis kosárkába és dobozba, hogy ebből húzva majd ilyen kicsit spontán tudjunk választani közülük, és ezekre fogunk felelni. Igen, ezeket a kérdéseket úgy alakítottuk ki, hogy kapcsolódjanak vagy ahhoz a területhez, amit mi képviselünk, tehát az erdőfürdőhöz, illetve a pszichodrámához, vagy ez ilyen általános önismereti nagy mondásokhoz, és akkor néhol ilyen közhelyekre fogunk reagálni, hogyha olyan kérdéseket sikerül kihúzni. De tényleg bátorítok mindenkit, hogy tegyen be kérdést, mert akkor nekünk is még izgalmasabb lesz egy kicsit a folyamat. Nem tudom közben, hogy megoldódott-e, akkor kihangosítom, hát ha tudnak a kollégáim segíteni. Azt kérdezi valaki, hogy mi a jelszó a beszélgetéshez kapcsolódásra, és azt válaszoltam, hogy nincs jelszó, csak kattintson a linkre, úgyhogy Gábortól Zsófit kérem, hogyha ez nem így van, akkor írjanak a chatbe, és akkor továbbítom a választ annak, aki még csatlakozni szeretne. Készül felvétel egyébként a beszélgetésről, ezt szerintem mondtuk az elején, mindazoknak, akik nem tudnak most itt lenni, de szívesen meghallgatnák holnap vasalás közben a beszélgetésünket. Mehet az első kérdés, Anett? Én tegyem fel, vagy te szeretnéd föltenni? Én szeretném feltenni. Oké. Mutatom a kis kosarunkat, és mutatom az első cetlit. Az élet ott kezdődik, ahol a komfortzóna véget ér. Mit gondolsz Ó, erről? ez súlyos kérdés így a legelejére. Vele a lecsóba az a jó. Vele a lecsóba, hát valahogy a komfortzónából való kilépés és ilyesmi lehet, ugye? Amikor nem tudjuk, hogy mi vár ránk, és hogy mit fogunk tenni, és milyen közegbe megyünk, milyen emberek közé, mi az az új dolog, amiben részt veszünk, és, és talán közhelynek számít már ez, hogy a komfortzónából való kilépésből indulhat csak el a változás. Szerintem a változást még előtte megelőzi egy jó adag félelem, aztán valamiféle tanulás, és aztán következhet a változás ezután. Nekem most ez jutott eszembe erről a kérdésről. Én még annyit hozzátennék, mert itt beugrott az a legutolsó képzés, amin közösen voltunk Vácon, és hogy ott dolgoztunk ezzel a komfortzóna, pánikzóna, tanulási zóna hármassággal, hogy egyrészt, ezt így mindenkinek mondom bátorításként, hogy szeretni a komfortzónánkat. Tehát, hogy szerintem nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mi ez a pont, amikor arra van szükségünk, hogy csak így visszavonuljunk a teljes biztonságba, és ott töltődjünk föl megfelelő módon ahhoz, hogy aztán egyébként az akaratlanul is érkező változásokhoz tudjunk alkalmazkodni. A másik meg, hogy a komfortzóna az mindig változik. Tehát egyszer az elmúlt éveimre reagálva, ugye 3 kicsi fiam van, és hogy a kisgyerekes élet az így csupa változás, meg csupa váratlan helyzet, és akkor egyszer így kifakadt belőlem, hogy úristen, hát én már többet töltök a komfortzónámon kívül, mint belül, és hogy szeretnék néha benne is maradni. És akkor erre azt mondta az én okos férjem, hogy de hát előbb-utóbb az is már komfortzónává válik, amit korábban még tanulási zónának hittél. Tehát, hogy haladunk előre a saját magunkról, meg az életről való tanulásunkban, egyre tágabb lesz a komfortzónánk, és hogy nagyon jól esik arra visszanézni, amikor megléptünk egy helyzetet, vagy mondjuk
beletanultunk abba, hogy nem is olyan nehéz egy online előadást megtartani, akkor egy idő után az már komfortzónává válik. Abszolút. Nekem még Uff, példaként eszembe jutott az, amikor vezetni tanultam, és a vezetés az nekem nem volt a komfortzónámon belül, már csak az, hogy a volán mögé beüljek, és hogy ahogy a komfortzónám tágult, egyre messzebbre mertem elvezetni, és aztán az fantasztikus érzés volt, hogy a volán mögött üléstől a szomszéd utcán keresztül eljutottam a 3 órás autóút levezetéséig, és én valahogy így tudom elképzelni a komfortzóna tágítást. tök jó. Jöhet a kérdés, Következő. Tiszta? Igen. Ó, ez nagyon jó kérdés lesz neked. A pszichodráma az olyan, mint a családállítás? Ez is egy ilyen bele a lecsóba helyzet, vagy kérdés. Nagyon örülök neki, és nagyon szeretek arról beszélni, hogy mi a pszichodráma, mert sokszor veszem észre magam azon, hogy természetesként hivatkozok rá, mint módszerre, és nagyon sokan nem ismerik. Úgyhogy ez ilyen nagy küldetés számomra, hogy a pszichodráma működéséről beszéljek egészen érthető módon. Tehát ha nem lennék érthető, akkor kérek mindenkit, aki elakad, hogy szóljon, meg szóljon rám, hogy már elszálltam. A pszichodráma az egy olyan alapvetően csoportosnak szánt módszer, amelynek a lényege a belső lelki tartalmaink külsővé tétele, vagyis konkretizálása. Annak érdekében, hogy megértsük, és újra tudjuk értelmezni ezeket a belső helyzeteinket. Ezt el lehet képzelni úgy is, mint hogyha egy dilemmás helyzetben vagy, és nagyon sok hangot hallasz megszólalni odabentről, amik egymásnak ellent mondanak. És ezeket a sok hangokat megjelenített tárgyak segítségével, vagy a csoportban az ott lévő szereplők segítségével, és felállítunk egy olyan képet, ami például erről a dilemmáról szól. Mondjuk legyen a dilemma az, hogy kilépjek-e a jelenlegi munkahelyemről, vagy maradjak. A pszichodráma vezető ilyenkor arra törekszik, hogy minden olyan belső hangot, ami megszólal a főszereplő fejében, egy-egy szereplővel helyettesítsünk és megjelenítsünk, és ezek a szereplők elkezdenek egymással párbeszédet folytatni. Aztán a következő lépésben megpróbáljuk megnézni azt, hogy ez a jelenlegi élethelyzet, amiben megszólalnak ezek a belső hangok, milyen gyerekkori vagy régebbi helyzetre emlékeztet, vagy hogy azok a hangok, amik ott megszólalnak, mondjuk a biztonságra törekvés hangja, a félelem hangja, az alacsony önértékelés hangja, azok mikor íródtak be a mi lelki készletünkbe. És hogyha vissza tudunk menni oda, hogy kitől származik egy-egy ilyen belső hang, mondjuk a gyerekkorunkból, őseinktől, szüleinktől, társainktól, tanárainktól, másfajta referenciaszereplőktől, akkor egyrésztről mellé tudunk hívni olyan hangokat, amik a negatívakat egy kicsit kompenzálják, vagy válaszolnak rá. Másrészt a felnőtt énünkből tudunk válaszolni a gyerekkori sérüléseinkre. Most egy kicsit szerintem már így elmentem nagyon elméletibe, de a lényeg a módszerben az, hogy a szereplő, aki hozza a témát, megjeleníti a belső hangjait, megjeleníti akár az életének a külső szereplőit, és azok elkezdenek egy ilyen interakcióba lépni, ami hozhatja azt is, hogy újraírjuk a régi helyzetet, hozhatja azt, hogy megnézzünk különböző forgatókönyveket jelenlegi helyzetre, és hozhatja azt, hogy behívunk valami olyan szereplőt, aki hiányzik a szerepkészletünkből. Tehát, hogyha egy ilyen változási helyzetről van szó, mondjuk, és úgy érezzük, hogy egy darabnyi, fikasznyi bátorság sincs bennünk, akkor a csoport segítségével megjeleníthetünk olyan bátorságot képviselő hangokat, meg szereplőket, amiket az élő helyzet átélése által megtanulunk, mármint megtanul a protagonista, a főszereplő, és ezáltal erősödik a belső szerepkészlete. Ez annyiban más,
mint a családállítás, hogy a családállításnál nem a főszereplő adja meg a szerepeket, meg a hangokat, meg a mondatokat, hanem ott sokkal hangsúlyosabb szerepe van annak, aki vezeti az állítást, és sokkal több mindent a térből hoznak le. Tehát, hogyha kicsit így kívülről nézzük, akkor ez egy kicsit ilyen spirituálisabbnak, vagy varázslatosabbnak tűnik. Még a pszichodráma ennél konkrétabb, és jobban a főszereplő van a fókuszban, akinek a témájával dolgozunk. Tehát, hogy vannak hasonlóságok is, és vannak eltérések is, de alapvetően ez a lényeg, hogy a belső hangokat, meg a szereplőket tudjuk megjeleníteni, és párbeszédre invitálni. Én kérdezhetek ehhez, Kriszta? Hát, ha ebben még a Igen, kérdéseket is igen. buzdítom, hogy ilyenkor a család, látod? Már elszóltam magam. A pszichodrámában a jeleneteket eljátszák, ugye? Igen. Az szerint, hogy ők milyen szereplőt és milyen kérdéseket, mondatokat szeretnének hallani. Igen, és ott minden reakció a protagonistától származik. Minden mondatot ő ad a Mhm. többiek szájába, és hogy nem kell ahhoz színészi képesség, hogy valaki egy szerepet alakítani tudjon, mert ő csak azt kell, hogy képviselje, amit a protagonista neki adott. Mert ott ilyen szerepcserékkel dolgozunk. A szerepcsere az egyik erőteljes eszköze a pszichodrámának, hogy amikor például nagyon egyszerűsítsünk le ebben az előző példában egy helyzetet, hogy tegyük föl, hogy arra fele kanyarodik a történet, hogy akkor elképzeljük, hogy vagy lejátszuk, hogy milyen lenne egy felmondási párbeszéd, és akkor elmondja a protagonista azt a három mondatot, amit a főnökének elsőként mondani tud, majd csinálunk egy szerepcserét, meghallgatja, és a főnöke szerepéből is ő válaszol saját magának. Aztán pedig visszacserélünk. Úgyhogy vannak aztán olyan Érdekes. pontok, ahol bejön az intuíció, és a többi szereplőnek az érzései fontos, hogy megjelenítődjenek, de ez már a feldolgozó kör, amikor ők adnak egy visszajelzést, hogy értékelt azokat a szerepeket. Az jutott eszembe, hogy mennyire érdekes megnézni azt, amit sokszor este elalvás előtt esetleg a fejünkben lejátszunk, hogy nézett volna ki, ha mást mondok abban a helyzetben. Igen, és hogy annak van egy hatalmas ereje ilyenkor, hogy kívülről is megnézheted valós színpadon megjelenítve. Tehát, hogy amikor tényleg így azt mondja a játékvezető a protagonistának, hogy na, gyere most nézzük meg ezt teljesen kívülről, úgyhogy még ő saját maga helyére is beállít valakit, akkor egy csomó dolog világosá és kristálytisztává válik, amit korábban belülről nem lehetett látni. Tehát, hogy ennek is nagy ereje van. Igen. Vagy annak is, hogy mondjuk valaki más szerepébe belebújva milyen hallani azt a mondatot, amit te mondtál. Tehát mondjuk képzeljünk el egy anya-gyerek párbeszédet, amikor mondjuk nem tudom, valami konfliktus kapcsán elkezdjük mondani a saját érveinket a másiknak, vagy a saját érzéseinket, és aztán belehelyezkedünk a másik szerepébe, és ott meghallgatjuk, akkor megadatik az a lehetőség, hogy a saját haragomtól egy kicsit eltávolodva a másiknak a szerepébe beleélem magam, és onnan hallgatom meg az én mondataimat, és ennek nagyon nagy ereje van. Úgyhogy így röviden ennyit, tudnék erről holnap reggelig is beszélni, de szerintem most nézzünk meg egy kérdést, egy következőt, és akkor hát, ha lesz még ilyen drámás lehetőség. Most én jövök, ugye? Én Azt hozok hiszem, neked. igen. Ez egy idézet lesz, és az a kérdés, hogy mi jut eszedbe róla. Meg kell tanulnunk vágyakozni azután, ami a miénk. Hm. Nekem a hála jutott eszembe róla. A hála érzésének a gyakorlása. Én az erdőfürdő kapcsán ezt mostanában gyakran megélem. Aki esetleg még az erdőfürdővel nem találkozott volna, ez egy módszer, amit a természetben a relaxáció és a stresszcsökkentés céljából kezdtek el használni, és az erdőnek van egy olyan atmoszférája, amiben megjelennek az emberi érzések, a belső gondolatok, sokszor nagyon tisztán, és a természet szépségei azok gyakran előhívják belőlünk ezt a
hála érzést, amik így ott vannak körülöttünk minden nap, csak nem veszünk tudomást róluk, és nem csak a természet elemeire gondolok, amik így elérhető karnyújtásig távolságban vannak tőlünk, és elfelejtünk rájuk csodálkozni, és hálát adni értük, hanem gondolok az emberi dolgokra is, a szeretteinkre, vagy azokra az apró örömeinkre az életben, amikről így megfeledkezünk, és csak amikor elcsendesedünk, akkor jutnak eszünkbe. És ez a megtanulni vágyakozni, ez nekem egy kicsit ehhez a hálához csatolódik, hogy elkezdem értékelni azt, amin van. Ezt szerettem volna. Olyan jó, hogy ennél a kérdésnél is bejön az, amit kaptunk egy ilyen visszajelzést. Ezt szerintem annak még neked sem mondtam. A Halász Anita mondta, hogy annyira jó, hogy ti ketten tartjátok ezt a csoportot, mert hogy annyira más karaktert hoztok, hogy ez nagyon jól fogja tudni kiegészíteni egymást, és hogy tök érdekes, hogy ennek a mondatnak a kapcsán nekem mindig elsőre így valamiért dühös kezdek lenni, vagy ilyen ellenállás születik bennem, hogy hát nem már, hogy így vágyakozzak azután, ami az enyém. És akkor, amikor olvastam először a kérdéslistában, akkor elkezdtem forgatni, hogy hogyan tudok hozzá kapcsolódni, milyen szócserékkel, és akkor azt találtam, hogy meg kell tanulnunk felismerni, hogy amire vágyunk, az már a miénk, Mm, és hogy valahogyan azt a fajta munkát mutatja ez meg nekem, hogy amikor valamiről nagyon panaszkodunk, hogy hiányzik, és nagyon, nagyon abban élünk, hogy erre a hiányra koncentrálunk, hogy mondjuk hiányzik az elismerés, hogy hiányzik az elég én idő, hogy hiányzik az, hogy tiszteljenek a gyerekeim, a munkatársaim, hiányzik, hogy kapjak ajándékot, vagy kényeztessenek, vagy nem tudom, tehát a figyelemnek különféle mintázatai, akkor tulajdonképpen az első momentum, amihez érdemes visszamenni, hogy saját magunknak hogyan tudjuk megadni ezt a legalább ilyen morzsányit abból, amire olyan nagyon vágyakozunk kívülről. És hogy ezt nagyon sokszor szoktam gyakorolni a gyerekekkel, amikor azt érzem, hogy nem tisztelnek, és erre nagyon dühös vagyok, és szeretnék ezen változtatni, akkor nézem azt, hogy hogyan tudnám magamat jobban tisztelni, ami kifelé is megmutatkozik, és hogy mintát adni arra, hogy mások hogyan kapcsolódjanak hozzám a tisztelet által. Tehát, hogy így egy kicsit forgatva a mondatot, ez a része is szerintem nagyon erős. Tényleg nagyon jó hallani a te véleményed, ahogy még Krisztával a hívás előtt felolvastunk egy ilyen gyakorló kérdést egymásnak, és ott is abszolút más dolgok jutottak a te eszedbe, mint amire én reagáltam. Úgyhogy nekem ez így nagyon tetszik, hogy más oldalról nézhetem meg. Igen, alig várom, nézzük a következőt. Oké. Okay. Közben mutatom, hogy nem csalok. Mindig el szoktam gondolkodni azon, hogy vajon ugyanaz van az összes ilyen cetlin, vagy sem, amikor kiraknak ilyen sorsolásokat, de most a miénken tényleg mindegyiken más van. Halljuk. Mit jelent a lelki kockázat, és miből tudjuk, hogy ellenállásban vagyunk, vagy egy változási folyamat előszobájában? Egy nagyon komplex kérdés, és azért szeretek erről beszélgetni, az ellenállásról, mert hogy első lépésként el kell hozzáismerni, hogy bárki, aki közületek, vagy úgy egyáltalán bárki, aki fontolgatja, hogy mondjuk egy ilyen hosszabban ismereti folyamatba elköteleződik, vagy akár elkezd terápiára járni, vagy bármilyen önismereti munkába, mondjuk ami a könyvolvasásnál egy kicsit komolyabb és intenzívebb belekezd, és a fontolgatásnál előjön az ellenállás, akkor ez nagyon jó helyen van, és hogy egyáltalán nem kell ilyenkor megijedni attól, hogy elmentem egy önismereti csoportra, vagy bejelentkeztem egy csoportba. Én számtalan ilyen emlékem van, hogy állok a metró peronján, hogy odaérek a helyszínre, és arra gondolok, hogy bárcsak föl se keltem volna reggel.
Tehát, hogy minél közelebb kerülünk ahhoz, hogy valamit megkérdőjelezzünk a saját identitásunkból, annál nagyobb ellenállás fog jelentkezni, és ez nem baj, ez nagyon jó. Csak hát meg kell tartani. Szóval, hogy amikor így érezzük nagyon mélyen, egyrészt azért jók az ilyen folyamatok, amikor megtalál minket valami ilyen meghirdetés, vagy lehetőség, vagy valamilyen meghívás, akár egy barátunk ajánlása által, mert kicsit mélyebben lehet figyelni befelé az intuíciónkra, hogy mit mond. És nagyon érdemes akkor is odafigyelni, hogyha azt mondja az első hang, az intuíció, hogy na hát ez biztos nem, vagy ez biztos nem nekem való, vagy én ezt biztos nem akarom kipróbálni, mert a nagy ellenállás azt is szokta mutatni, hogy ott valószínű valamire rákapcsolódott a téma, ami neked fontos, vagy ami változtatásra szorul, vagy amit érdemes lenne változtatni. És hogyha már tudunk ehhez a két kis hanghoz kapcsolódni, hogy van egyfajta érdeklődés az iránt, hogy milyen lehet egy ilyen csoport, vagy milyen lehet egy olyan beszélgetés, ahol egy segítővel beszélgetek, és meghallgat engem valaki, és egyszerre jelenik meg a félelem is, akkor, akkor mindenkinek azt ajánlom, hogy tartsa meg ezt a félelmet, és kezelje úgy, mint hogy ez egy ilyen jelzés arra, hogy jó helyen van, és jó úton van. Mert hogy kockázat nélkül nincs tanulás, és nincs változás. Tehát, hogy nyilván mindannyiunknak kellemesebbek az olyan helyzetek, amikor mondjuk elmegyünk egy baráti körbe beszélgetni, és csupa pozitív visszajelzést kapunk arról, hogy milyen intelligensek, jó fejek, humorosak, segítőkészek vagyunk, szóval mindenkinek megvannak azok a körei, ahonnan az ilyen megerősítő visszajelzések származnak. De hogyha mondjuk egy új helyre megyünk el, akár egy olyan csoportba, ami az önismeret témaköré szerveződik, és újra el kell mondanunk ott, hogy kik vagyunk, akkor az már eleve egy kockázat, hogy mi van, ha nem fogják érteni, hogy ki vagyok, mi van, ha nem fogok tetszeni, mi van, ha egy szürke egér szerepébe kerülök. És hogy ez egyszerre kockázat és egyszerre lehetőség, hogy újraírjunk olyan dolgokat, amiket már túl jól tudunk magunkról, vagy unásig ismerünk, vagy megpróbáljunk valami egészen tiszta lappal indulni, és megnézni, hogy mi van, ha nem a klasszikus szerepeinket mutatjuk meg, hanem valami mást is önmagunkból. És hogyha vállaljuk ezt a kockázatot, és közben megéljük azt, hogy egy biztonságos terepen vagyunk, tehát hogy olyan fajta elfogadó figyelmet kapunk, amiben nincs ott a sérülés lehetősége, akkor tudunk menni tovább ezzel a kockázattal afelé, hogy új tapasztalásokat szerezzünk önmagunkról. Kicsit elfelejtettem a kérdés második felét a végére. Felolvasod, hogy mi volt még? De amúgy is nagyon komplex volt, de visszaolvasom még a végét. Ez a változási folyamatnak az előszobáját. Onnan tudod, hogy benne vagy a változásban, vagy kezdődik valami új. Igen, ez, hogy amikor így azt érzed, hogy a régi szerepeid már nem működnek, hogy biztos mindenkinek ismerős az, hogy vannak ilyen jól kidolgozott szerepei, amit mondjuk a baráti társaságaiban vagy a családban bíz, tehát hogy nem tudom, te vagy az, aki mindig megbízható, te vagy az, aki mindig időben érkezik, akit mindig meg lehet kérni egy plusz segítségre, aki soha nem mondja el a titkokat, nem tudom, tehát hogy ezekből így meg lehet élni, hogy vannak ilyen pozitív visszajelzéssel járó szerepeink, de hogy elérkezik egy olyan pont az életedben, ahol úgy érzed, hogy szeretnél többet kipróbálni, vagy mást, vagy már unod ezeket a szerepeket, vagy úgy érzed, hogy a túlzott, nem tudom, jó kislány szerep kapcsán inkább kihasználnak, mint hogy megbecsüljenek, és hogy így elkezd érdekelni, hogy mi lenne, ha másképp csinálnál valamit. Vagy elkezd nyomasztani a helyzeted, és muszáj, hogy máshogy csinálj valamit. Tehát ezek mind a változás előszobái. De mégis a komplexből csináltál egy nagy egészet. Jó, közben muszáj annyit így kiszólnom, hogy nagyon boldog vagyok, hogy ilyen sokan vagyunk, és hogy köszi, hogy jöttök velünk, és megint még egy bátorítás az irányba, hogy kérdezzetek, szóljatok hozzá, kötekedjetek, irányítsátok a beszélgetést, hogy a lehető leginkább a javatokra váljon. Mert ha nem, akkor olvasom a következőt. Önzősége az én idő, Anett, Igen, kedvencem. borzalmas önzőség. Ó, hát ez megint egy nagyon komplex dolog szerintem.
mert biztosan van egy arany középút, amit meg lehet ebben találni, de hogy az önmagunkra fordított időnek ö, értéke és haszna van. Úgyhogy nem gondolom, hogy önzőség lenne, mert hogyha magamra nem fordítok időt, és nem tudok visszatöltődni, akkor másnak se tudok segítséget nyújtani. Én most így a félig segítő szakmából és emberek közötti mozgásaimból tudom ezt mondani, hogy amikor már túl sokat voltam társaságban, akkor szükségem van csendességre és én időre. És ennek kapcsán még eszembe jutott, hogy kaptam már olyan visszajelzést az erdőfürdőre, hogy na jó, de akkor ti most sétálgattok az erdőben, és fekszetek a fűben, és nézitek az eget, és akkor ebben így mi a jó? Hát nekem elég jó, amikor fekszem a fűben, és nézem az eget, és nem érnek éppen ingerek, és nem kell valamilyen feladatot megoldanom, és hagyhatom, hogy kikapcsoljak, és ettől újra tudok töltődni. Hát szerintem nem önzőség az én idő, csak egy kicsit elcsépelté vált ez a fogalom, hogy én idő, és akkor mindenki elképzel egy kávét iszogató, feltett lábú hölgyet, aki alá ki van posztolva egy idézet azzal, hogy valamilyen én időt folytat éppen, de hogy ez nem kell, hogy kávéval és feltett lábakkal történjen, hanem mindenkinek megvan az az én idő, ami számára töltődést jelent. Most ez jutott erről eszembe. Neked mi az én időt, Kriszta? Jaj, nagyon jó, amit mondasz. Egészen beleborzongtam. Meg ilyen nagyon jól magunkon nevetni, hogy így vajon mi lehet a feltett lábú kávézgató idézettel körbeírt fotónak a története. Én az önzőséget szeretném még egy kicsit több boncolgatni, mert hogy nagyon sokszor találkozom ezzel az ügyfeleim körében, meg csoportban is, hogy van egy ilyen társadalmi megbélyegzés, vagy egy ilyen vélekedés, hogy mindenki, aki magáért tesz bármit, és nem éppen a közösséget szolgálja, az önző. És hogy nagyon-nagyon félre van értelmezve az, amikor így mondják nekem néha azt, hogy hú, most aztán nagyon önző voltam, mert elmentem egy jogára este, és ahelyett, hogy mosogattam volna, meg megfőztem volna a másnapi vacsorát, ezt választottam, és akkor mondom neki, hogy nagyon jó, hogyha te ezt úgy éled meg, hogy nagyon jó voltál, mert tettél magadért, de hogy ne hívjuk ezt önzőségnek, mert az önzőség az nem itt kezdődik. És hogy arra szeretnék itt reflektálni, hogy különösen a nőkkel szemben, de általában aki ilyen olyan fajta személyiség, hogy szeret másokra odafigyelni, meg érzékeny arra, hogy mások javáért tegyen, meg szereti előtérbe helyezni a szeretteit. Tehát, hogy van egy ilyen szolgáló attitűdje, ö, azok vannak olyan szinten jutalmazva, és az az általános elterjedt kultúra, hogy az a hasznos és értékes, aki másokat szolgál, aki viszont ezt nem csinálja, vagy éppen nem ezt csinálja, az önző. És hogy ez egy ilyen nagyon durva, nagyon bántó leegyszerűsítés. Lásd még, mindenkinek ajánlom az Érzelmi Kiégés című könyvben az emberi adakozó szindróma kifejezést. Ezt pontják ki a szerzők részletesebben, hogy arra vagyunk nevelve, hogy az életünk nagy részét másoknak való szolgálattal töltsük, és ezzel nincsen semmi baj, csak mármint, hogy a másoknak való szolgálat az egy értékes dolog, ugyanakkor akkor tudunk szolgálni, ha magunkat is töltjük. És az önzőség az, amikor mások ellen, vagy másoknak rosszat okozva csinálunk valamit, az meg, amikor önmagunkért megyünk, és kiveszünk olyan időt, amiből töltődni tudunk, az nem önzőség. Ezt elmondom majd még nagyon sokszor a csoportba is szerintem. Tessék szépen levetkőzni az önző feliratot magunkról. Mit gondolsz, Kriszta? Még belefér egy kérdés? Belefér, közben itt néztem, hogy van valami technikai háttér folyamat, de úgy látom, hogy Gábor meg a Zsófi nagyon tartják a frontot, és ezúton is nagyon köszönöm nekik.
Ki olvassa a kérdést? Most te jössz? Én Jó, húzom, és oké. válaszolj kérlek. Ismét egy coachinggal kapcsolatos dolog. A coach tanácsokat ad és motivál. Ez egy ilyen nagyon, nagyon alapvető definíció lehetne, de a coach nem ad tanácsokat. Ö, hogy motivál-e, az remélhetőleg így igaz, hogy motivál a coachnak a jelenléte, meg hogy úgy egyáltalán szerintem bármilyen külső segítőnek, vagy bármilyen hivatásos segítőnek a jelenléte az életünkben, az egy motiváció lehet. Nagyon sokan akkor jönnek el segítőhöz, hogyha úgy érzik, hogy egyedül kevés energiájuk van ahhoz, hogy valamilyen változási folyamatot véghez vigyenek az életükbe. Tehát, hogy nagyon sokszor látják azt, hogy mi lenne a cél, tök jól meg tudják fogalmazni, hogy mi az úgymond nagyon idézőjelbe tett diagnózis, és hogy nehezen tudják keretbe foglalni azt az utat, hogy hogyan szeretnének a céljukhoz eljutni. És erre jó egy segítő, például egy coach, hogy ad egyfajta olyan külső szerepet, vagy határtartást, vagy akár időnként kontrollt is, vagy visszajelzést, aminek mentén lépésről lépésre meg tudja fogalmazni az illető, hogy hogyan szeretne eljutni ahhoz a céljához, hogy mondjuk felszabadultabb élete legyen, vagy kimásszon a kiégett állapotából, vagy találjon egy új célt az életéhez, mert épp egy szakaszváltásban van. Tehát, hogy egyszerűsítés tanácsadónak nevezni a kócsot, vagy bármilyen más lelki segítőt, de hogy általában nem ad tanácsot. Az én tevékenykedésemben, az én eszközeimben, amit a coaching folyamatban szoktam használni, vannak olyanok, amik kicsit direktebbek, és vannak olyanok, amik kicsit szemlélődőbbek, tehát hogy így a közös szemlélődéstől a lépésről lépésre munkáig egy ilyen széles skálán mozog az, hogy, hogy hogyan segítek. Ez attól is függ, hogy milyen témákkal dolgozunk, hogy mennyire nyitott az ügyfél arra, hogy visszamenjünk, és akár egyfajta dramatikus munkával régebről hozott dolgokat is meg tudjunk nézni és transformálni, vagy mennyire van abban, hogy most így tényleg előre szeretne haladni, és akkor így nézzük meg lépésről lépésre, hogy milyen módszerekkel tudja elérni a célját. Azt hiszem, hogy most ehhez ennyit mondanék, és hogy jön ez ide. Ugye a coaching is egyfajta segítőműfaj, ami elérhető nálunk, és hogy azt mondtuk, hogy a csoportban is fogunk használni coaching technikákat, meg eszközöket, amit úgy képzeljetek el, hogy tudunk hozni olyan módszertant, ahol akár egy páros munkában a csoporttagok egymásnak tudnak coaching típusú segítséget nyújtani, vagy egy kis csoportban tudják egymás változási folyamatait segíteni, támogatni kívülről jövő visszajelzéssel, kérdésekkel, tisztázó kérdésekkel, visszatükrözéssel. És akkor szerintem legyen még egy kérdés, és szurkolok neki, hogy erdőfürdős legyen, hogy te is tudjál a módszertanodról mesélni még többet, mert ez egy annyira csoda módszer. Nem csalok, csak válogatok. Bármit el tudsz érni, csak igazán akarni kell. Mit gondolsz erről, Ó, Anett? mindig ezek a nagyon filozófiai gondolatok jönnek ide hozzám, aztán úgy keresgélek én is a fejemben. Szóval bármit el tudsz érni, csak akarnod kell. Hát ebből nekem ami nagyon kihallatszik, az a kitartás, ami fontos, de eszembe jutott még, hogyha ezt egy kicsit gúnyosabban értelmezzük, akkor eszembe jutott ez a gondolat, vagy ez a vicc, képvic, amikor a halat tanítják fára mászni, és hogy ez a bármit elérhez, csak akarnod kell, szerintem ebben benne van ez, hogyha valamihez nincsen képességünk vagy készségünk, akkor bármennyire akarjuk, azt nem fogjuk tudni elérni, vagy csak nagyon nehezen fogjuk tudni megtanítani a halat fára mászni. És hogyha ismerjük a határainkat, ami így az önismeret egy fontos része,
hogy megismerjük a határainkat, a képességeinket, pozitív, negatív, pozitívabb, negatívabb oldalunkat, bármit is jelentsen ez, akkor, akkor fogjuk tudni, hogy mikor ne erőltessünk valamit, és hogyan tudjuk elérni, amit szeretnénk. Bármit elérhez, csak akarnod kell. Nekem ez jutott róla eszembe. Nekem még annyi jön most be, hogy valahogy ez az akarás szó olyan keményen hangzik, hogyha arra gondolok, hogy hogy történik egy ilyen változási folyamat személyes szinten, és hogy szoktuk azt mondani csoportvezetőként, hogy amikor ilyen nagyon erős akarásban van valaki, akkor az időnként ilyen gyanús, tehát hogy lehet, hogy ott valami ellenállásról van szó, vagy valami olyan dologról, hogy nagyon erősen kapaszkodik egy elképzelésébe, vagy egy vágyott állapotába, és közben egy csomó minden, ami megtörténhetne vele, hogyha egy picit lazítani tudna, az meg nem tud megtörténni. Párkapcsolati helyzetek jutnak eszembe, amikor valaki nagyon-nagyon akar találni magának egy párt, és nagyon-nagyon minden erőforrását az irányba mozgatja, hogy ez létrejöjjön, és nem sikerül, mert ez az akarás egyfajta ilyen teljes feszültséget is hoz testi-lelki szinten, és amikor azt mondja, hogy oké, akkor hagyom, elengedem, akkor ez az elengedés meghoz egy olyan önazonosságot, hogy sokkal vonzóbbá válik az ellentétes neműek számára, mint amikor még nagyon akarta. És hogy amikor valamilyen személyes változást, vagy ilyen önismereti szintű témát is meg szeretnénk ugrani, és így nagyon-nagyon ráfeszülünk arra, hogy de én el akarok érni oda, akkor általában az szokott lenni, hogy elfáradunk a nagy akarásban, és hogy érdemes egy kicsit így az ilyen szabadon nézelődés felé eltolni ilyenkor a fókuszunkat, hogy úgy legyünk benne egy önismereti tanulásban, hogy mintha fel akarnánk fedezni azt, hogy kik vagyunk, és kivé tudunk válni, és hogy ez a felfedezés, ez olyan nyitott kapu, amin bármi más dolog is megtörténhet, még azon kívül, amit célul tűztünk ki. Úgyhogy ezt tudnám még így hozni, hogy legyünk ilyen szemlélődőek, meg felfedezőek az önismereti tanulásban is, vagy akár egy ilyen erdőfürdő sétában, mert akkor tudnak igazán nagy kincsek bejönni, hogyha nem valamit erőltetetten keresünk, hanem csak úgy hagyjuk bejönni azt, ami be akar jönni. És akkor itt elkapcsolódik az, amiről korábban beszéltünk, a dolgoz magadon kifejezés, és nekem a dolgoz magadon kifejezésnek annyira izzadságszaka van, hogy csak azért is, és akkor most beleállok és csinálom. Fú, de nagyon fogok fejlődni, és általában ezek így nem szoktak sikerülni, vagy amit magamon tapasztalok, ilyenkor nem nagyon haladok előre, mert nem mindig azzal van dolgom, amit nagyon akarok, hanem amit így vagy az élet hoz elém, vagy éppen olyan fejlődési szakaszba kerülök, aminek ott van a helye, ideje. És akkor a dolgoz magadon az nem egy ilyen erőltetett akarás lesz, hanem egy ilyen természetesebb és organikusabb folyamat. Igen, és akkor elértünk ahhoz a ponthoz körülbelül időben, hogy 12 percünk maradt az előkészített egy órából, és azt mondtuk, hogy most egy picit szeretnénk nektek mesélni arról a csoportról, amit megálmodtunk nektek, meg még sokaknak másoknak. Előtte nagyon kíváncsi lennék arra, hogy akik most itt vagytok Zoomon, van-e olyan köztetek, aki gondolkodik rajta, hogy jelentkezzen az önismereti csoportunkba, vagy olvasta a felhívást, hogyha megtennétek, hogy egy valamilyen smiley-t beírtok a chatbe, aki gondolkodik, kacérkodik, nézegeti, olvasgatja a felhívást, hogy tudjuk, hogy vagytok-e itt néhányan, és közben pedig én el fogok indítani egy prezentációt, ha nagyon ügyes leszek, és vissza tudok menni a Balagyféltekénbe, a technikához. Az Anettet meg addig megkérem, hogy vegye át a szót, a végén bütykölök.
Hát, amíg Kriszta hozza itt a prezentációt, egy néhány szót mondanék én is az önismereti csoportról, ami indulni fog. Az volt az alap elképzelés, azt hiszem, hogy szeretnénk valamit, ami nem felszínes, nem csak egy nap vagy néhány óra, hanem több alkalmon keresztül tudunk találkozni, és végül is az lett a koncepció, hogy 6 alkalom lesz, ebből lesz egy dupla nap, egy elvonulás rész is, amikor találkozunk, és a különböző módszereinkkel, amit itt tudunk hozni, fogunk elmélyülni, és akkor nem csak a felszínen maradunk, hanem egy mélyebb megismeréshez sikerül majd eljutni talán ebben a 6 alkalomban. És akkor közben itt, ha minden igaz, elindult. Összeírtunk egy csomó mindent, amit kínálunk a csoportban, és talán egyszerűbb így élőszóban elmondani, hogy mi az, amire lehet számítani, és mi az, ami történni fog. Az első elem, amit kiemeltem, ez a természethez kapcsolódás, és ez, ez onnan jött, hogy az utóbbi időben nagyon sokaktól hallom azt, hogy elborít a világ, ki vagyok égve, annyira jó lenne többet lenni a természetben, és többet kapcsolódni az ilyen csöndességhez, és nem tudom, hogy hogyan találja meg ennek a módját. És akkor azt gondoltuk, hogy építsük ezt be a csoport folyamatba. Illetve amikor bennem megszületett a csoportnak a gondolata, illetve az ilyen víziója, akkor nagyon erősen jött utána, hogy Anettel szeretném ezt csinálni, mert hogy ő hoz valami olyan szeletet a természetből, meg ebből az autentikus ős elemekből, hogy azt nagyon fontos lenne beletenni, mint lehetőséget. A másik az a csoport illetve szerepeinkre való reflektálás, ami a pszichodrámának az alap koncepciója, hogy nézzük meg azt, hogy milyen szerepekben vagyunk, és ezeket a szerepeket hogyan tudjuk működtetni az életben, és mik azok a szerepeink, amik megerősítésre szorulnak, vagy mik azok, amik túl hangosak. Tehát, hogy mik azok a szerepek, amik túl erősek benned, például nagyon sokakkal találkozom, akik azzal küzdenek, hogy túl sok olyan belső hangjuk van, ami negligálja az eredményeiket, ami tehát végrehajtasz valamit, megvalósítasz valamit az életedben, és megszólal egy belső hang, ami azt mondja, hogy hát ezt bárki meg tudta volna csinálni. És onnantól fogva képtelen vagy átélni azt, hogy sikeres lehettél valamiben, hogy valamit mesterien tudsz. Képtelen vagy élvezni azt, amit létrehoztál, mert van egy hang, ami negligálja az érzéseidet, az örömödet. Nagyon sokszor vannak olyan öröklet mintáink, amik akadályoznak abban, hogy örömteli életet éljünk, hogy átéljük a sikereinket, hogy jelen legyünk a szeretteink számára, és hogy ezeket iszonyatosan fontos egy adott ponton megtalálni, megfogalmazni, szembeszállni velük, vagy beszeretni őket, megtalálni, hogy mi volt a küldetésük, és hogyan tudnák befejezni a működésüket, még akkor is, hogy a negatívak, és hogy ezeket nem lehet, vagy nagyon nehéz egyéni munka során csinálni. Tehát azért jó a csoport, mert ott egyrészt kaphat reflexiókat, másrészt élőhelyzeteket tudunk generálni, amiben láthatod, hogy működnek ezek a belső szerepek. Szóval erre lehet számítani, hogy mindenki osztatja a saját témáját, annak adunk mi egy élvezetet, keretet, meg egy módszertant, és hogy az, hogy egy mintha térben, ami a pszichodráma tere, lejátszol egy soha meg nem valósult beszélgetést, az úgy tud változást hozni az életedben, hogy a belső szerepeid átrendeződnek, és a belső hangok megnyugszanak, vagy éppen amik eddig hiányoztak, azok meg tudnak szólalni. És nagyon fontosnak tartom az akcióorientáltságát is kihangsúlyozni a csoportnak, tehát hogy lesz benne nagyon sok ilyen békés, töltődős, megpihenős idő, és lesz benne olyan is, amikor akció lesz, mert hogy óhatatlanul azzal is érdemes találkozni az ilyen folyamatokban, hogy hol van a belső erőnk, és hol vannak az erőforrásaink. Úgyhogy várhatóan fogunk dolgozni a hangunkkal, akár a fizikai erőnkkel,
a testünkkel, a súlyunkkal, a súlyáthelyezésünkkel, meg egy csomó olyannal, ami akció, és sem online csoportokban, sem pedig egyéni munkában nem igazán elérhető, vagy egyéniben igen, de hogy ez is ilyen ideálisan csoportban zajlik. Kinek szól? Ö, Amikor megálmodtuk, hogy lesz ez a csoport, és szeretnénk résztvevőket hívni ide, akkor nekem egy olyan csoportképe volt a szemem előtt, ahol önismerettel már valamilyen szinten ö, tisztában lévő, már valamennyire elindult szereplőket gondoltam, tehát hogy ideálisan olyanokat, akik mondjuk valamilyen korszakváltásban vannak, vagy azt élik meg, hogy volt egy jó korszakuk, amiből most egy kicsit elveszítették a kapcsolódást, és szeretnének visszatalálni az ilyen ideális működésükhöz, az ilyen ragyogó énjükhöz, és hogy arra fogunk teremteni kereteket, hogy megnézd, hogy mik azok a belső akadályok, amik megállítanak, vagy amik eltompítják a színeidet, vagy nem engedik működni a szupererődet, és hogy visszanyerd a szupererőt, meg mindenféle olyan belső erőforrást, amit már valaha tudtál működtetni. Ami még egy másik ilyen erőteljes hívó kifejezés, hogy egy szeretetteljesebb kapcsolatra vágynak önmagukhoz. Tehát, hogy nézzétek meg akár holnap reggel mindannyian, amikor tükörben néztek, hogy milyen hang szólal meg legelőször. A kritikus hang, a lekicsinlő hang, a bátorító hang, a szeretet hangja, hogy hányszor van olyan az átlagos reggeleidben, amikor tükörben nézel, és tudsz mondani magadnak valami bátorítót, vagy valami szeretetteljeset. Vagy ha megkérdezik, hogy mit szeretsz önmagadban, akkor vajon a teljesítményedre fókuszálsz, vagy azokra a belső értékeidre, amik vannak, akkor is, hogyha nem csináltál semmi ö, nagy teljesítményt aznap. Szóval, hogy ez az önmagunknak az elfogadása, és olyan módon való elfogadása, ahogyan vagyunk, és nem amit teljesítettünk, ez egy ilyen következő hívó kifejezés. És És akkor amit zárásképpen én még mondjad, Anett? hozzátenném, hogy ugye mindez csoportban, úgyhogy szerintem ez nagyon fontos, hogy nem egyedül, nem úgy, hogy nem kapunk visszajelzést, vagy én például találkozom egy csomó emberrel, aki olvas önismeret témában, és így egyedül járja az utat, és egy csomó információval találkozik, ami ehhez a témához kötődik, és próbálja egyengetni a saját életét, de hogy itt megvan annak a lehetősége, hogy egymástól és egymásról is tanuljunk, és szerintem ez egy nagy, nagy hívó szava, ahogy te mondtad, Kriszta, az egésznek, hogy nem egyedül, hanem egy támogató közösségben, élőben. Jó, és akkor az utolsó dolog, illetve kettő van még, hogy mikor vannak az időpontok, de ez elolvasható a csoport leírásában, amit be fogunk tenni ide a Zoom üzenetek közé. Szóval, hogy be fogjuk ide másolni a csoport teljes leírásának a linkjét, aki még nem találkozott volna vele, és a jelentkezési lapnak a linkjét is az üzenetekbe. És annyi információ még hozzá, mert igazából már lejárt az időnk, hogy a fizetési módokról van egy ilyen leírásunk. Úgy jön ki, hogyha napi részvételt számítunk, hogy 70 euró egy nap a csoport részvétel, ami a 7 teljes napra 490 euróba jön ki. Aki egy összegben fizeti ezt, az kap egy kedvezményt, és 440 euró a teljes folyamatnak az ára. És most előálltunk egy ilyen webinár kedvezménnyel, hogy azok körében, akik most részt vettek ezen a webináriumon, egy 25%-os kuponkódot lehet érvényesíteni, tehát 368 euró a teljes összeg, és mivel elég sok olyan visszajelzés érkezett az elmúlt időszakban, hogy szeretnének jönni, de pont az anyagiak miatt
miatt akad el ez a folyamat, úgy döntöttünk, hogy meghirdetünk 2 darab támogatott helyet, ami 50%-os kedvezménnyel jár. És azt tudom ehhez elmondani, hogy bárki, aki szeretne jönni, és eldöntötte, hogy megtesz magáért egy ilyen lépést, hogy beiratkozik egy folyamatba, és neki indul az önismereti tanulás útján, de úgy érzi, hogy az anyagiak jelentenek akadályt, az jelentkezzen nálunk, és fogunk erről tudni egyeztetni, hogy milyen módon lehet optimalizálni a fizetési feltételeket, úgy, mint például részletfizetés, mert hogy azt mondtuk, hogy a folyamatnak van egy teljes ára, de hogyha valakinek ez akadály, akkor lehet részletfizetésben is gondolkodni. És hogy ezzel a 2 támogatott hellyel kapcsolatban is nagyon szívesen egyeztetünk, hogyha szeretnétek rá jelentkezni, akkor azt ajánlom, hogy e-mailben keressetek meg, és párhuzamosan töltsétek ki, kérlek, a jelentkezési lapot is, hogy lássuk azt, hogy van szándék. Ha még nincs, akkor a szándék, hogy a jelentkezési lapot is kitöltöttétek, de kérdeznétek tőlünk személyesen, és nem itt a nagy nyilvánosságban, akkor szintén szívesen állunk rendelkezésre, e-mailben is, telefonon is, messengeren is lehet minket keresni. Anettehez, hogyha van kiegészítésed, vagy Ha még bármi, akkor esetleg valakiben most fölmerült kérdés, és nem siet annak ellenére, hogy már egy kicsit túlléptük a keretét a webináriumnak, az még most megteheti, és akkor élőben tudunk válaszolni. köszönjük szépen az információkat, hangzott, hogy jött egy ilyen visszajelzés. Mi is nagyon köszönjük, hogy velünk tartottatok, és hogy arra gondoltunk, hogy ebből akár sorozatot is fogunk növeszteni, hogyha nagy lesz a siker, tehát szívesen veszünk minden konkrét visszajelzést az eseménynél, és mivel megosztható, tehát hogy ott lesz fönt a felvétel az eseményben, bátran adjátok tovább olyan barátaitoknak és ismerőseiteknek, akik szerintetek érettek arra, hogy önismereti munkába fogjanak, vagy valamiért érdekelheti őket, és vigyétek hírünket. Köszönöm a játékot, Anett, nagyon élveztem, és Én is szívesen köszönöm. még mennék Még tovább. folytathatjuk, van még cetli. Jó, oké. Akkor Köszönjük szépen annak, aki itt szép volt. estét Szép estét. mindenkinek, és várunk benneteket április 20-án.